Sziasztok, én Hunari Szörök, és ez itt a Happy Wheels első része. Akkor kezdjük is a játékot. Én nem tudom melyik. Próbáljuk ki azért a legelső pályát, hogy lássátok, hogy milyen, de nem hiszem, hogy szinte mindenki ismeri, vagy tudja, vagy mi, de azért nem mutatom. Ezt annyira nem szoktam használni, úgyhogy ajaj! Elkapta a kisgyereket, és nekem is annyi. Na mindegy, ez nem tetszik nekem. Nem kell. Ezt megnézhetjük. Legyen a Spyfall. Nem ismerős, de már szinte... Aha, már voltam ez. Ez egy kicsikét idegesítő nap. Végig viszem. What the fuck? Ezt még nem vittem végig soha. Nem vittem ki. Francba. Pedig már majdnem meg volt. Na mindegy. Exit to menu, ez nem kellett, mint ez a Spyfall. Mondjuk ez a Star Run, ez elég ígéretes. Na, próbáljuk ki. Jaj, ezt tudom. Már majdnem kivittem, csak leestem, mint ahogy ez a gyerek. Ajaj. Gyerünk. Azt nem tudom, hogy ezt meddig kell így csinálni, mert most is majdnem beragadtam és leestem, le is esett a sapim, na mindegy. Ajaj. Julian király, ajaj. Na hát. Sose gondoltam, hogy itt a fejem fog leszakadni. Plusz még rá is esek erre a szarra. Mindegy, Mario. Super Mario. Majd csinálok két Mariós videókat is. Valami olyan, nem tudom, nagy fasz lesz, mert az nagyon idegesítő játék. Meg köcsög is. Meg agyfasz lehet tőle kapni, meg köcsög is. Muszáj ennek lennie. Drús, ez milyen. Ja, ez jó. Elrontotta ez a Craftus a mappot, mert hogyha többször dobott bele, akkor nem lesz semmi. Mint ahogy láthatjátok. Úgyhogy ez köcsög map. Save replay. Na hát, köszönöm szépen, pedig ez jó dobás volt. Mindössze csak annyit kell tennem, hogy a kurva anyád. Azt nem tudtam, hogy ilyen is van. Hogy kaptam én ennyi labdát? Az mi a rák volt? Bazd meg! Amúgy jó. Istenem. Gyerünk már. Pokémon training az vicces, én ezzel szoktam menni a... Ez az. Nem. Gyerünk már. Ja, nem ezzel! Ez köcsög. Nem ilyennel kell menni, ez nem jó. Azt hittem, hogy ez lesz az okocsencs karakter. Én ezzel motorossal szoktam. Ja, itt van a motoros, jó. Nem. Én még csak a motorossal voltam, meg a biciklissel, most még. Jaj, ez köcsög map. Jaj. Segítség! Ne! Na mindegy. Újra kezdhetjük. Restart level, mondom. Na. Istenem. Gyerünk már, na végig. Pokémon! Ajj. Gyere vissza! Húzd már innen, fiam! Mehetek. Jaj, és itt kilocsan a fejem, nem igaz? Na hát, Csóri nő is meghalt. Gyerünk! Úgy neki megyek annak az embernek, hogy lelkesen marad. Ajaj! De hogy nem? Na most nem fog lelkesen maradni. Aj. Megyünk!
Hurrá! Küldjetek már egy videót, hogy a Bandicam ne csak 10 percet tudjon felvenni, ez nem volt jó ötlet. Nem az, hogy mondom, hogy küldjetek, de végül is tudjátok. Na akkor küldjetek már egy jó videót, ami nektek is sikerült, vagy valami küldhetnétek. Hú, beszorult. Kinek a lába szorult oda be? Felnyalom a nem tudom mit. Mindjárt jön ki az a kis Pokémon, azt még megvárom. Ez ne! Ezt így belök, mint egy köcsög, faszopó, genyós ember bácsi. Aki lánynak van öltözve, vagy nem biztos, hogy az lány azért. Mert a rózsaszín. Van egy csomó fiú, aki szereti a rózsaszínt. Vagy azt higgyétek, hogy én szeretem. Nekem a kék a kedvenc színem. Jamesnek meg a sárga. A Minecraft-ban életben nem biztos. Még ide is. Jó, hogy nekem nincs lábam. Azt hittem, hogy az más lába. Jó van. Az a baj, hogy lassú ez a motor, biciklivel sokkal gyorsabban lehetne menni. Az a helikopteresen nem lehetne végigvinni ezt a mappot. Nem férne el. De csak akkor nagyon nehéz lenne. Mondjuk itt is, ezt itt hogy vinné végig? Azt hittem, hogy nekem rocsant ki a fejem. Megyünk. És átugrasztunk a kezemen. Nem, az nem a kezem, nem az... Ott volt egy pedomaci! Futás! Pedomaci úgyse kapsz el! Jéj! Ajaj, hoppá! Ezt nem így kellett volna. Úgy kellett volna, hogy maradjon azért még kezem is. Örültem volna találkozásnak, ha marad kezem is. Szihonik mi? Ajajajaj. Szerintem itt menjünk minél hamarabb idebe. Abban járunk. Tudtam! Köcsög ma. Fú, de szívesen. Nem igaz. Tudtam, hogy valamit ki fog az lőni. Nem jó. Nem ez kell nekünk. Az a baj, hogy laggol. A videót túlszek fel. Hely van. A nőt azt lecsatoltam innen, nem kell az nekünk. Van egy tök jó viccem. Vagy nem vicc, nem ötletem. Mindegy, hogy lássátok már, mindjárt 10 perc, úgyhogy hamarosan folytassuk.